Köszöntöm Önöket, hölgyeim és uraim! Az ECHO TV egészségügyi adását, a Vitalitást látják. Béki László vagyok, a műsor gazdája, és a mai napon két témával szeretnék két kedves vendégünkkel, Vermer Máriával és dr. Nagy Mihály főorvos úrral beszélgetni. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Ez a két téma pedig nem más, mint az immunrendszer karbantartása, így tél közepén, amikor megyünk kifelé a télből, amikor a hosszú ősz, a hosszú tél miatt, a kevesebb megvilágítás miatt, a mozgáshiány miatt, a túl zsíros táplálkozás miatt lehetne még sokáig folytatni a sort, az immunrendszerünk nem úgy működik, mint ahogy kéne, ugyanakkor a fertőző ágensek meg itt kopogtatnak az ajtón. Ma beszéltem az ANTS vezető főorvosával, a H3N2-es vírus és a H1N1 Amerikába, nyilván tetszenek hallani a híreket, bizony nagyon komoly gondokat okoz, és ebbe a felgyorsult világban, ebben nagy-nagy jövésmenésben idő kérdése, hogy ide jöjjön, tehát igenis felelősen kell gondolkoznunk, de előre, nem utólag. A másik pedig a szervezet méregtelenítése. Itt adás előtt főorvos úrral beszélgettünk, és teljesen fölháborodva, magából kifordulva csapkodta az asztalt, és azt mondta, hogy annyi szamárságot, amennyit a különféle méregtelenítési gyors módszerekről lehet különféle helyeken hallani, ő még életében nem hallott, és nagyon kért engem, hogy szerkesszük be ezt is az adásba. Kérem szépen, főorvos úr kérése számomra parancs, úgy, hogy be van szerkesztve. Kedves Vermer Mária, én vagy 15-20 évvel ezelőtt dr. Kapuvári András kitűnő belgyógyász, ideggyógyász barátomtól hallottam először azt a szót, hogy Naturál P. Megkérdeztem tőle, hogy Andriskám, mondjad el már, miről van szó. Elmondta, de most az a kérésem, hogy ezt a csodálatos méhészeti terméket mutasd be a nézőknek. Köszöntöm a nézőket, jó napot kívánok! Hát ez tényleg egy csoda, amivel mi foglalkozunk már lassan 20 éve. Egy kétkomponenses táplálékkiegészítő, ami áll egy méregtelenítő, illetve anyagcsere zavarokat segítő rostból, tele nyomelemekkel, aminósavakkal, vitaminokkal, buzakorpa, buzacsira, szója és kétfajta alga, a vörös és barna tengeri alga keveréke. Másik komponense pedig a méhpempő, ami a legfontosabb a mai legyengült szervezetünk, vagy megviselt szervezetünk számára. A méhpempő az maga a csoda. A dolgozó méhek készítik a garatmirigyük segítségével a méhkirálynőnek. A királynő az borzasztó energiával és megfelelő, sokkal nagyobb testsúllyal és sokkal-sokkal tovább él, mint a dolgozó méhek. Gyakorlatilag ez a méhpempő védi meg a különböző betegségektől, és hát náluk is, az állatoknál is előfordulnak a vírusok, baktériumok és különböző kórokozók. Ebbe a 400 mg méhpempőbe az összes vitamin, aminósav, nukleinsav, nyomokban rezet, vasat, mangánt, kobaltot tartalmaznak. Tehát igen, eszembe se jut, hogy mennyi minden benne van, de nagyon fontos, hogy egyedül a méhpempő tartalmazza az a 10-hidroxi, illetve 9 decénsavat, ami daganatellenes hatással bír, tehát még daganatos betegeknél is nagyon nagy segítség lehet a szervezet számára. Nagyon egyszerű fogyasztani, tetszenek látni itt két dolgot, tehát az egyik része, így néz ki a dobozban, ezt gyorsan elmondom még, 30 üveget tartalmaz, mindegyik üvegben ugyanaz a mennyiség van, tehát egyformán. Tehát egy havi adagról van szó. Reggeli után kell elfogyasztani, fölrázom az üveget és elkotyolgatom. A másik része pedig a rost egyveleg, az pedig nagyon-nagyon értékes táplálék, egy étkezést ki lehet vele hagyni. Tehát nagyon szépen lehet a testsúlyunkat szabályozni. Egyetlen egy evőkanál. De jól mondhat, hogy nem fogyókúra.
Nem fogyókúra, mert a fogyókúra nincs, így van, én is ezt gondolom, és tiszta más dologról beszélünk. Tehát gyakorlatilag a testsúlyunkat úgy szabályozza, hogy szép lassan azokat a felgyűlt zsírsejteket bontja le, nem bántja az izom és a kötőszövetsejtjeit, ami gyakorlatilag a megzavart egyensúlyunk, a biológiai egyensúlyunk miatt fent áll. Tehát ezt szépen le tudja bontani, a másik dolog pedig kitisztítja ugye a beleket, a vékonybélbolyhait, szabályozza a vastagbélben levő flórákat, és gyakorlatilag ez által hihetetlen vitalitást, hihetetlen egészségnek tudunk örvendeni. Tehát fájdalommentesen, nem azt mondom, hogy egészség, fájdalommentesen vitalitással bírunk, és gyakorlatilag nem érezzük azt, hogy most nem tudom én, hanyas X-et írunk, tehát ez a hihetetlen lehetőség az emberek számára, hogy jó közérzettel tudja gyógyszermentesen élni az életét. Tehát akkor azt mondod, hogy a valós kor és a biológiai kor között, mert ugye sajnos az az igazság, hogy a biológiai korunk öregebb, mint a valós korunk. Egy év alatt többet öregszünk, a klinikai vizsgálatok bizonyítják, tehát ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen ezt is jó irányba befolyásolja? Igen, teljesen harmonizálja a szervezetet, tehát ezáltal a hormonháztartás, a nyirokeringés, a vérkeringés, tehát mindenféle... Tehát a rendterápiát segíti elő. Igen. Hölgyeim és uraim, talán annyit mondanék, kutatások bizonyították, hogy a földkerekség legértékesebb állatát méhecskének hívják. Hát több száz fajtája van a méheknek, nagy családról van szó, amelyek végzik a növényeknél a beporzást. Na most, hogyha ez elmaradna, rövid időn belül az állatoknak és az embereknek nem lenne mit enni, és éhen pusztulnánk. Tehát a méhecskék előtt levetett kalappal kell naponta tisztelegnünk. A másik, ugye tisztelt kollégina nagyon jól mondta, hogy az anyák 5-6-7 évig is élnek, többszörösét adják le petébe a saját testtömegüknek, és ehhez viszont olyan táplálék kell, amiben az ég egyatta világon minden benne van, és közvetlenül pillanatokon belül föl lehet használni, tehát maga a lebontási folyamat, a metabolizációs folyamat, tehát amikor transformáljuk, lebontjuk az anyagokat, és fölépítjük, valami módon fölhasználjuk, ez az anyagcsere valami elképesztően gyors. Nincs ilyen gyors élettani folyamat egyetlen egy se a földkerekségen, mint az anyaméheké, és ehhez a méhpempő adja a megfelelő muníciót. Főorvos úr, immunrendszer, méregtelenítés. Egy életen át foglalkoztál a betegekkel, sok ezer szülést levezettél, sok ezer beteget láttál. Mi a szűrlet? Talán egy mondatot még Marikának az előadásához, hogy ezzel lehet elérni azt az életkort, amire genetikailag mi determinálva vagyunk. Én 50 éves koromban tolókocsis rokkant voltam. Mindkét bokám, mindkét térdem, baloldali csípőízületem súlyos artrózisa miatt. Ez egy autoimmun gyulladásos folyamat volt. Pontosan. Majdnem kiugrott a gyomrom, szedve a szteroidokat, és mikor találkoztam ezzel a táplálékkiegészítővel, és mint látják, nincs mögöttem tolókocsi. Sem ankó. 73 éves vagyok, úgyhogy ennyit erről a táplálékkiegészítőről, amiről ha azt mondom, hogy van 30 000 betegem vele kapcsolatban, talán nem is mondtam semmit, mesélni a termékről, a hatásáról órákig tudnék. No, immunrendszer. A szervezet vezénylő tábornoka az immunrendszer. Egyszerűen, hogy ez a kis sejthalmazok mit csinálnak a szervezetbe, azt még igen magasan kvalifikált orvosok sem tudják
Hát amíg ember él a Földön, kutatni fogjuk. Így van. Ez egy nagyon jó téma. Az épp immunrendszer az rendkívül fontos minden szempontból. Nem lehet az épp immunrendszerről azt mondani, hogy rendben van az immunrendszerem, mert ezt teszem, mert azt teszem, mert amazt teszem. Nem. Az épp immunrendszer működéséhez olyan mennyiségű és olyan minőségű anyag kell, ami ebben a táplálékkiegészítőben benne van. Kérem, ebben a táplálékkiegészítőben 145 anyag található meg. Ebben, amit el tudsz képzelni, az életünk fontosságához minden megtalálható benne. Főorvos úr, engedd meg egy provokatív kérdést. Tudatosan teszem föl, mert korodnál fogva biztos, hogy erre tudsz válaszolni. Engem hihetetlenül bosszant az, és majd kérem a te válaszodat is, hogy a marketing fogások közé mindig oda teszik, hogy és erősíti az immunrendszert is. Hát köszönöm szépen, már látom a reakciódon. Hát elnézést kérek. Az a csoda, amelyik az élet minden pillanatában valami olyan automatizmus alapján működik, hogy hol immunszupresszív, hol immunkompresszív, hol gyorsabban, hol lassabban, hol úgy, hol amúgy működik, milyen alapon nyomom én a gázt, amikor kanyar előtt éppen a fékre kéne lépni? Hát miért nem mondjuk azt, hogy az immunrendszer működését elősegíti, elhárítja az immunrendszer működéséből azokat az akadályokat, ami miatt nem úgy működik, mint ahogy kéne. Mi erről a véleményed ezt, amit most elmondtam? Tökéletes igaz. Az immunrendszer az, amely a szervezetben az biztosítja, hogy minden úgy működjön, amire az teremtődött. Hát erről beszélünk. Így van. Tehát nem nekünk kell, ha épp az immunrendszerünk, nem nekünk kell gondoskodni Hát arról, hogy nem. ez az, amaz. Nem, ő pontosan tudja azt, hogy mi micsoda. Hát csak még annyit szeretnék mondani, az Állami Vizsgabizottság egyik elnöke vagyok természetgyógyászatból, vizsgáznak a hallgatók ebből, abból, abból, és nagy büszke, hogy igen, és ez a rendszer vagy módszer van, erősíti az immunrendszert, és azért mindig megkérdezem, hogy kedves jelölt úr, hát tessék már megmondani, miért kell erősíteni, és nem értik. És ott kell vizsgán megmagyarázni. Szóval tökéletesen egyetértünk, ez olyan kényes valami, hogy ebben nem lehet belenyúlni felelőtlenül. Hát egy csomó autoimmun betegségnél éppen az immunszupresszív dolgokat kell elősegíteni, kezdve a transplantációktól a különféle gyulladásos, autoimmun gyulladásos betegségekig. Hát elnézést már, nehogy ott immunrendszert erősítsünk, szóval elképesztő dolgok vannak. No. A következő a méregtelenítésről szeretnék. Na miért voltál olyan mérges adás előtt, még itt csapkodtad az asztalt is, és mondtad, hogy de most nagyon keményen erről szeretnél valamit mondani. Kérlek szépen, mit látsz nap mint nap a televízióban? Mit olvasol a bulvár sajtóban? Na jó, hogy nem ezt a műsort kritizálod, nem a vitalitást. Hogy milyen csodálatos méregtelenítési praktikáik vannak, hogy ezt isznak, azt isznak, mindent kitalálnak, csak arról senki nem beszél, hogy mi az, hogy méreg. Hát a méreganyagot egyrészt fel tudjuk venni a táplálékainkból, másrészt ez bent a szervezetbe is képződik. Ami nem jó, az az, hogy ez a méreganyag a sejtmembránon belül halmozódik fel. Tehát a sejteken belül. Az, hogy én most 5 liter akármit mondok, egy folyadékot, mert ezt sejtem, hogy méregtelenít, elfogyasztok, semmit nem teszek vele. Kérem szépen, a sejtekből eltávolítandó méreganyag
egy rendkívül bonyolult enzimatikus reakció következménye, aminek révén a sejtfalon a sejtek közötti térbe, az intersticiális térbe tud eltávozni a méreganyag. Nem szépen ezeket nem lehet mindenféle kovászlével, meg ilyesmivel eltávolítani. Ezek nem. Ez a táplálékkiegészítő, mondtam, hogy mintegy 145 anyagot tartalmaz. Szinte nem is tudsz mondani olyat az emberi szervezet működésébe, amiben ez nem játszana kardinális szerepet. Igazad van, na most visszatérve a méregtelenítésre, ha én azt mondom, hogy a méregtelenítésnek van két nagy oszlopa. Egyik a MyEPE, a másik pedig a nagy rendszerek logikus szakmai követése. Ki kell tisztítanom az emésztőrendszert, a húgyivarszervi rendszert, a bőrt, a tüdőt és a nyelvet. Itt jönnek ki. Tehát ide kell szabad utat biztosítani, hogy lehessen odavinni a vér- és nyirokkeringésből, azt helyre tenni. Idáig még eljutunk. De a legfontosabb, hogy a 10-14-en sejtünk valahogy voltál szíves elmondani a dolgot, hogy onnan bekerüljön a vér- és nyirokáramba, és onnan valóban eljusson ezekbe a nagy rendszerekbe, májba, epébe, vastagbél, és a többit az előbb elmondtam, hát itt rendszer szemléletben kell gondolkozni. Ha ebből egy valamit kiveszünk, az olyan dolog, mintha a lakásban azt mondjuk, hát kérem, nagy takarítást csinálunk, és hát az egyik sarkot felmossuk, de pókhálózás nincs, ablakot nem mossuk meg, és a többi, és a többi. Na ez az. Ha az intersticiális térbe, a sejtek közötti térbe a méreganyag kikerül, onnan már a szervezet folyadékáramlása. Keringési rendszerek az elviszik. Elviszik a májba, ahova az így valamiről beszéltünk. Lebomlik. Na most, ezek a bomlási, bontási folyamatokhoz is még csak ez a táplálék kiegészítő szükséges. Tehát nagyon lényeges. Azon kívül. A szervezetbe a vékonybél bolyhok ilyen kesztyűszerűen kell elképzelni. A mi táplálkozási szokásaink miatt félig, háromnegyed részig salakanyagokkal van tele. A legértékesebb anyagok pedig itt szívódnának fel a tövébe. Ez a táplálékkiegészítő olyan csodálatosan kitakarítja ezeket a letapadt vékonybélbolyhokat, hogy mikor az első 5-6 nap fogyasztjuk ezt, az órunkkal érezzük, hogy itt olyan dolgok távoznak a szervezetben. Tehát magyarul a székletnek a szaga megvált, tehát más lesz, óriási. és ami bent rohadt, meg erjedt, az végre kikerül belőlünk. Pontosan erről van szó. Főorvos úr, még egy magaslabdát szeretnék adni neked, mert látom, nagyon egyformán gondolkodunk. Hihetetlenül szokott engem bosszantani az, szakmailag is, emberileg és erkölcsileg leginkább, amikor az úgynevezett rapid, gyors fogyókúrákról és méregtelenítési rendszerekről beszélnek. A 21. század embere olyan hihetetlen mértékig kemikáliákkal meg van fertőzve, hogyha itt rapid módon csináljuk, és tényleg a zsírszövetből, kötőszövetből nagy tömegben bekerül a véráramba, az olyan agyi vese és egyéb károsodásokat okozhat, hogy visszafordíthatatlan. Hát miért nem tudunk lassan, nyugodtan, ahogy a toxikus anyagok se egyik pillanatra, mint villámcsapás kerültek belénk, lassan kerültek belénk, és hölgyeim, uraim, tessék csak figyelni, a toxikus anyagok a zsírszövetben rakódnak le, és hogyha mi hiába táplálkozunk normálisan, ha több toxikus anyag kerül belénk, mint amennyi a zsírszövetbe elraktározódik, a szervezet biztonságképpen zsírszövetet fog termelni, hogy legyen hova tenni a toxikus anyagot. Na most, hogy látom, egyszerre bólogat Marika is, főorvos úr is. Tehát, hogyha mi ezt elkezdjük lebontani, hirtelen, rapid módon, Hübere Balázs módjára, elhiszünk valami
úgy, ahogy voltál szíves mondani, bulvár reklámot, hihetetlen károkat csinálunk. Hölgyeim és uraim, az emberi szervezet nem játék, nincs máma balra át, holnap jobbra át, hátra át, bukfenc előre, bukfenc hátra. Nem lehet játszani az emberi szervezettel, csak lassan. Persze, hát a toxikológiára, hogyha megitta az ember, vagy megmérgezte magát gyógyszerrel, ezzel, azzal, más a helyzet. De amikor lassan rakodtak le, az csak méltóság teljesen lassan lehet kivezetni. Elfogadod ezt, főorvos? Folyamatosan. Folyamatosan. Állandóan. És nem abba hagyva. És nem abba hagyva. Így van. Tökéletesen így van. És hogy ez mennyire fontos, azt mutatja, hogy ezek az emberek olyan megszállottan egészségesek, akik az immunrendszert és a méregtelenítést rendszeresen véghez viszik, hogy nagyon jó velük találkozni. De mind a ketten élő példák voltak, hogy itt van Máriát, milyen hatalmas balesete volt, és hogy talpra áll. Tehát éppen most láttam, hogy hát tökéletes a mozgásod. Egész biztos, hogy a Natural P segített benne sokat. Hát természetesen, mert azért ahhoz, hogy a baktériumtól, tehát nekem volt egy komoly fertőzésem, bakteriális fertőzés, majdnem levágták a lábamat, illetve majdnem meghaltam. Tehát ha nincs Natural P, nincs ez a komoly táplálékkiegészítő, amiben tényleg benne vannak azok a nyomelemek, azok a vitaminok, azok a enzimek, fermentumok, tehát azok a élettani anyagok, ami a szervezetnek a működéséhez szükséges, akkor talán nem akkor így, más ülne itt így most. van, igen, tehát nem így jöttem volna ki belőle. Na most nyilván az immunrendszert olyan mértékben föl tudta erősíteni, hogy még a több ezerszeres túlértékemet is, tehát a CRP értékemet is nagyon rövid idő alatt úgy tudta korrigálni a szervezet, hogy láztalanul. Tehát igazándiból mindenki csodálkozott, hogy egyik napról a másik napra hogyan tudtam javulni. Igen. Hölgyeim és uraim, a CRP, ez a gyulladásfaktor, C-reaktív protein, ezt csak azért mondom, hogyha valami idegen orvosi szó elhangzik, hát akkor azt magyarázzuk is meg, hogy megértsék. 1 perc van az első blogból. Nagyon szépen köszönöm mind a kettőtöknek, hogy eddig itt voltatok. Kérlek, hogy a szünet után is maradjatok itt, és akkor mind a kettőtöket arra kérlek, hogy konkrét állapot jobbulásokról, tudatosan kerülöm a gyógyulás szót, mert azt hagyjuk a klinikai orvostudománynak, tehát az állapot jobbulásoknál milyen betegségekből volt állapot jobbulás, és a másik, ami nagyon fontos, hogy hol lehet veletek találkozni, hogy lehet hozzájutni a rendszerhez, de hölgyeim és uraim, ezek mind a futócsíkon mennek, tessenek szívesek papírt, ceruzát venni, leírni, mert Budapesten is lesz közönség találkozó, és hát ott úgy tudom, hogy az alapállapot felmérés az díjmentes, tehát jó, ezt is majd el fogod mondani. Hát emeljük meg a kalapunkat a méhecskék előtt, méhpempő, virágpor, méz, propolis, méviasz, kaptárlevegője, méhméreg, mind meg annyi olyan csoda, amelyek közül a méhpempő a hogy mondjam, ő a királynő, vagy egyben a király, köztársasági elnök, miniszterelnök, nem tudom, de a méhpempő nagyon sokat tud. Hölgyeim és uraim, pár perc múlva innen folytatjuk. Köszöntöm Önöket, hölgyeim és uraim! A Vitalitás, az Életerő műsor második blokkját látják. Vermer Máriával és dr. Nagy Mihállyal beszélgetünk arról, hogy mennyire fontos az immunrendszer működésében levő akadályok elhárítása, és ez a méhecskék által termelt méhpempő milyen kitűnően alkalmas. Főorvos úr, filozófiáról beszéltünk. A nézőknek egyiknek a derekafáj, a másiknak vérnyomás panaszai vannak, a negyedik bélgyulladásos, az ötödik reumatikus, és így tovább, prosztatás, ugye mikorunkat ki ne hagyjuk. Hát mindenféle gondok, bajok vannak. Néhányat
mind a kettőtöket kérlek, a teljesség igényen nélkül, milyen konkrét állapotoknál, elsősorban krónikus betegségekről beszélek, segít ez akár prevencióba, hogy ne kapjuk meg, akár a rehabilitációba, hogy visszakerüljünk megint a igaz útra. Parancsolj! Hát kezdjük talán a ízületeinkkel, mert ezzel van a legtöbb probléma. A legtöbb járókeretes, botos és más ember az ízületi megbetegedésekkel kapcsolatban tudunk. Nekem is ez volt, és sajnos ma, amit ízületi megbetegedésekre az ortodox orvostudomány tud ajánlani, attól nagyon szépen kiukadhat a gyomrod. A szteroidokra gondolsz? Így van. Milyen árnyaltal fogalmazol. Jó, de hát szükséges a hevenykórképbe, muszáj, amikor nem tudod a lábadat fölemelni egy-két napig, vagy egy lökésterápia, de nem tartósan. Na de nem hónapokon keresztül. Hát de nem ám. Mikor bevisznek a kórházba, vérzik a gyomrod, és hát mi kidobjuk. Hát mondom, tudjátok, mit fogtok kidobni. Úgyhogy a szteroidokat kellett csak beledobni a szemétládába, és már is. Ki akarták venni a gyomrodat? Hát, na. Ejha, erről még nem is tudtam. Igen. Na, tehát akkor az autoimmun gyulladásos, reumatikus betegségek, ott a kopás meg a gyulladás már együtt van, tehát ott egyéb gyulladásos betegségek, allergiás gyulladások, felső légúti, homloküreg, arcüreg gyulladás, aszmatikus, fulladásos rohamok. Mind kiváló, ugyanis az immunrendszer együtt támogatja más egyéb dolgokkal. Például a tüdőbe a tönkrement légző hólyagocskákat, amit felépítik a nagy hólyagot, Igen. azt olyan káprázatosan tudja regenerálni, hogy... Főorvos úr, ez tapasztalat vagy klinikai vizsgálatok igazolják? Hát nem tudom, hogy lehet-e tapasztalatnak mondani, ha van körülbelül 30 000 betegem. Értem. Jó, köszönöm szépen. Gyulladásos bélbetegedések, gasztroenterológia. Tökéletesen. Vékonybél, vastagbél, kolitis, kronkolitis. Kolitis, ulceróza, Crohn betegség. Mi ez? Immunrendszeri megbetegedés. Úgy van. Ez ilyen. Teljesen. Úgyhogy nekem itt Pesten volt egy olyan betegem, akinek hát néhány centi vékony bele volt, és 60 centi vastag bele. Hát nem sok. Hát nem sok, különösen 11 méter, 11 néhány méterhez képest. Különösen akkor, ha már ez is gyulladt volt, és millió forintokért hoztak nyugatról, ami állítólag majd meggyógyítja, injekciót, és, de már akkor ez a 60 centi vastagbél is olyan volt, hogy nem tudnak vele mit csinálni. Tágítani, stb. Ma is tökéletesen egészséges, jól funkcionál. Ez a hölgynek még, doktor, nem tudom, kicsit megvan a telefonszáma. Így van, neveket nem mondunk, mert nem vagyunk fölhatalmazott. Nefrológia, krónikus vese, gyulladásos folyamat, ami a nefritisből nefrózis felé mehet. Hát szintén autoimmun megbetegedés. Nekem volt egy belgyógyász főorvosom, aki már a transzplantációra elő volt jegyezve. Mondtam neki, hogy, és akkor ő elmondta, hogy hány millió forintért hozott Argentinából, Chiléből. Mit tudom én, a világ minden tájáról gyógyszert. És mondtam neki, hogy nézd, ez nem egy olyan milliárdos tétel, biztos vagyok benne, hogy jelentősen fog javítani. 8 hónapig
fogyasztotta ezt a táplálékkiegészítőt. Nemhogy nem kellett, 87%-os veseműködéssel váltunk el egymástól. Tökéletes. Bőrgyógyászat, dermatológia. Hát kérlek szépen van ez a... Hogy? Pikkelysömör. Pikkelysömör. Pszoriázis. Igen, a pszoriázis. Amit hát volt olyan betegem, aki évekig vagyonokat költött arra, hogy a Holt-tengerbe Fürödjön. fürödjön, kétszer egy hónapot. Hát, hogy ez mennyibe került, azt talán azt mutatja, hogy kénytelen volt megrövidíteni a munkahelyét anyagilag, és nem mondta el a pikkelsömör. A táplálékkiegészítőnktől 4-5 hónap alatt elsepperte. Idősödő urak prostata hipertrófiája, prostata jóindulatú megnagyobbodása, vizelési nehézségek. A hipertrófiát az tökéletesen lecsökkenti, és egy bizonyos állapotot, funkcionális állapotot megtart. PSA érték prostata specifikusan? PSA az 4 alatt marad végig, és így szeretném hangsúlyozni, hogy ha ez 4 fölé megy, akkor mindenféleképpen szövetten is szükségeltetik, mert megbújhatnak, bárha ezt a táplálékkiegészítőt rendszeresen fogyasztanak, nem alakul ki A malignus folyamat. Nem. Köszönöm szépen. Kedves Mária, most már fölkeltettük a nézők érdeklődését. Hol tudnak találkozni veletek, hol és mikor van ez a díjmentes állapotfelmérés? Tehát egy kicsikét beszélgessünk arról, hogy ez a csodához hogy lehet hozzájutni. Még a csodáról még egy mondatot Igen. visszatérek, hogy ez a mélypempő, ami nálunk az üvegcsébe benne található, az egy világszabadalom. Tehát a mélypempő az nagyon érzékeny. Szokták nekem mondani, hogy piacon vettük, mézbe van beletéve, kapszulába Hát a van. méz enzimjei lebontják. Hát a mézbe nem is szabad a betenni. kedves nézőknek elmondani, hogy nem mindegy, hogy honnan, milyen beszerzésből jutunk hozzá ez a táplálékkiegészítőkhöz, mert nagyon sokszor humbuk, idézőjelbe teszem ezt a szót, az egész, és gyakorlatilag ezért mondjuk azt, hogy fogyasztottam már, és nem segített semmit. Még egy tapasztalatot szeretnék elmondani. Nekem volt egy barátnőm, aki sósavat ivott, és teljesen összeégett a nyelőcső, a gyomor, és igen, és hát az orvostudomány nem tudott vele mit kezdeni, mert annyira tönkrement minden, hogy nem tudták volna megműteni, és egy szondát ültettettünk be, és hát vagy 3-4 hónapig szondán keresztül tápláltuk ezzel a naturálpével, és olyan szépen regenerálódott, ami nekem még mai napig is fantasztikus csoda, hogy nem kellett a nyelőcső teljesen éppen egészségesen, tehát vissza tudott regenerálódni. Igen, teljesen, abszolút, igen, visszahízta a 30 kilóról a testsúlyát a hölgy, és a gyomornak csak egy nagyon kis részét, a gyomor kivezető szakaszát kellett műteni. Tehát tényleg egy csodálatos dolog. Na most a csoda mellett a szervezetünket kell nyilván, mert mindnyájunknak más-más genetikai kódokkal vagyunk ellátva, és nem lehet másolni, hogy neki segített ennyi idő alatt, és nekem is ennyi idő alatt fog segíteni. Tehát minimum 3-4 hónapig fogyasztani kell a terméket, és utána a betegségünknek, vagy a tüneteknek megfelelően kell további hónapokat még, hogy teljesen elérjük azt az eredményt, hogy gyógyszermentessé tudjunk válni. Nagyon sokan szednek
10-10 fajta gyógyszereket, és azzal se vagyunk tisztában, hogy a gyógyszereknek a mellékhatása egymásra hogyan fog hatni, és nyilván, hogy a keringésen keresztül olyan szervekhez is eljut, amit károsít, nem pedig hát ezeket építi. nevezzük mellékhatásnak, korrektül oda is van írva. Na most... Hol és mikor, mert vészesen fogy az idő. Debrecenben van a központunk, ott minden nap, hétköznaponként 8 órától 16 óráig várjuk szeretettel az érdeklődőket. A futócsikon rajta van a web oldalunk is, ahol meg lehet bennünket. www.naturap.hu. Igen, telefonszámunk 0630 99 52 958, a doktor úrnak a telefonszáma 0620 9 227-es 044. De ez is rajta van. Rajta van a futócsikon. Budapesten van egy közönségtalálkozónk, az már havonta egyszer följövünk. A Budapesten a 13. kerületben a Röppentyű utca 73/A. Most egy picit állj meg, légy szíves. Hölgyeim és uraim, tehát nem a szokott helyen, nem az Apáti utcában, hanem a 13. kerületben, a Röppentyű utca 73/A. Hányas kapukód? 142-es. 142-es kapukód. Tehát 13. kerület, Röppentyű utca 73, 100 per A, 142-es kapukód. Mikor? Igen, február 1-én, pénteken, 9 órától 17 óráig. Február 1-e péntek. Írjuk föl, most tessék fölírni. Február 1-e péntek. Hölgyem és uraim, ha elfelejtették volna, holnap, azaz vasárnap, reggel 6 és 7 óra között ezt az adást megismételjük, ott is meg lehet nézni, vagy föltetszenek menni oda, hogy www.ekhotv.hu, tekintse meg archívumunkat, ott rámenni a videótárra, és legalul van a vitalitás, arra rá lehet klikkelni, és ott az adást vissza lehet nézni. Kiket vársz? Mindenkit. Mindenkit? Gyerekeket, felnőtteket, minden érdeklődőt, mert ez nem csak amikor már a tünetek vannak, ahogy beszéltük is róla, akkor fontos, hanem a prevenció lenne a legfontosabb, hogy soha ne öregedjünk meg sejtszinten, soha ne legyünk betegek, ne kelljen az orvosnál ülni naphosszakat és különböző terápiákra járni, mert ez mindenkinek a saját sorsa, a saját kezébe van, illetve igen, és egy életünk van. Tehát jól tudjuk magunkat érezni, hogyha a lehetőséget adunk a szervezetünknek. Parancsolj, főorvos úr! Vírusok. Nekünk van egy Dél-Amerikából származó teánk, amelyekkel minden vírust gátat tudunk szabni. Mert ez a teja a vírusok RNS szintézisét gátolja. Tehát mindegy milyen vírus, sorolod most, hogy ez az... Tehát a szaporodásában blokkolja. Így van. Mégpedig hallatlanul precizitással és gyorsasággal. Úgyhogy rendkívül fontos. Én 16 éve nem voltam influenzás. Azt hittem, hogy azt mondtad, hogy 16 éve nem voltál orvosnál. Hát erről a tejáról talán még annyit, hogy ez a teja, meg ez a táplálékkiegészítő tökéletesen gyógyul. Melyik betegségre gondolsz? Dehogy nem. Na majd visszatérünk rá. Főorvos úr, egy intim kérdés. Azok a kollégáid, akik tolókocsiba láttak, szteroiddal tömtek, akik ki akarták venni a gyomrodat, és most látnak, hogy viruló egészségben vagy, élnek még? Egészségesek? Hát látják, hogy túlélted őket? Nem mind. Az az igazság, hogy nem mind. De tudod, hogy mi a gond? Mi egészségügyi dolgozók 6 évvel hamarabb halunk meg, mint az átlag populáció, mert az a lelki teher, ami minket nyom,
mind a kettőtöknek mondom, és a nézőknek is. Bizonyított tény, agyhullámok vizsgálatával, hogy az empátia, amikor meghallgatom a beteget, ráhangolódom az ő panaszaira, kizárom a külvilágot, és lelkileg, tiszta szívvel, tiszta lélekkel odafordulok, bennem is megjelennek ugyanazok az információk, tehát egy rendelőben dolgozó, hogy a tisztelt kollégák, vagy én, vagy bármelyikünk, aki szívvel, lélekkel végzi a dolgot, naponta vagyunk bélgyulladás, mágyulladás, reumatikus artritis, daganatos beteg, allergiás, pszichészzavarok, keringési zavarok, és a jó Isten tudja, hányféle betegségnek az információja megjelenik bennünk. Ezek, hölgyeim és uraim, kőkemény tények, ez az empátia. Így van. Tudtok róla, ugye, hogy az így Hogy van. ne. De ez most már bizonyított, tehát nem mesebeszél. Úgyhogy Főorvos úr, egy nagyon komoly kérdés, ugyan már Mária említette, prevenció vagy rehabilitáció vagy is. Mit csináljon most az űzött menedzser réteg, az a középréteg, aki 20, 30, 40, 50, 55, 60 éves, aki a vállán viszi a gyerekeit, az unokáit, a saját sorsát és a saját időszüleit. ezzel a táplálékkiegészítővel biztosítsa a szervezetnek azt a lehetőséget, hogy úgy éljen, mint amire teremtődött. Az a kérdése, most megint kemény kérdés, mert tudod, mi keményen szoktunk beszélgetni egymás közt. Kell-e hinni benne? Nem. Na jó, de hát bocsáss meg, hát van epigenetikus hatás is. Van. Hát nézd, szó se róla, hogy köztudott, hogy ugye daganatos betegeknél, de főleg az immunrendszernél, hogy az imádság egy bizonyos intervallumban hatásos lehet. Hát hogyne. De meddig? Addig, amíg a szervezet az immunrendszer működéséhez az összes anyagot fel nem használja. Utána imádkozhatsz. No, egy kicsikét még, mert 5 perc van az adásból, arról beszéljünk, amikor elindul ez a lassú méregtelenedési folyamat, mert nem szabad gyorsan. Mik várhatóak? Milyen mellékhatások, Mária kedves? Hát a mellékhatás az először is a székletnél jelentkezik. Tehát Főorvos úr mondta, hogy bűzösebb lesz a széklet. A vizelet és a székletnél, tehát itt érzékeljük először. A második stádiumban, amikor méregtelenedik a szervezet, akkor azt érezzük, hogy minthogyha könnyebbek lennénk, tehát 2-3 centivel a föld felett járnénk, tehát érezzük, hogy valami óriási dolog történik. Testszagunk nem változik meg, az izzadás? Az elején, amikor nagyobb toxikus biztos vagyok mennyiség. benne, nem szoktak erről beszámolni, én magam nem izzadom, tehát nem tudom, de valószínű, mert hát ott is kiválasztódik, tehát a Vizelet méreganyag. sötétebb, szagosabb lehet? Így van, az mindenképpen. Egyszerre bólogat mind a kettőtök. Az mindenképpen, igen. Az izzadság az mindenkinél változik, nyilván, hogy méregtelenít a szervezet a bőrön keresztül is, légzéssel is, és mindenhogy, de amit fizikálisan észreveszünk, az az, hogy egyszerűen megszűnt körülöttünk a nehézség, a fáradtság, kevesebb pihentetőbb az alvásunk, tehát kevesebb alvással tudunk létezni, jobb a koncentrációs képességünk, nem szárad úgy a bőrünk, tehát ezt lehet látni, szebb lesz a hajunk, a körmünk, Gondolatolvasó vagy? Erre akartam rátérni, nagyon sokan néznek minket hölgyek, és a hölgyek azt mondják, hogy x forintot költök az kozmetikushoz, azért, hogy bevakolja az arcomat, a ráncokat kitöltse, mit tudom, hialuron savval, meg mit tudom, ilyen-olyan, amolyan trükkös dolgokkal. Hát elnézést kérek, az arcunkon levő ráncok ugye részben genetikailag,
de részben az életünk útján levő barázdák, azok a lábnyomok, amin az életünk végigment. Hát bocsánatot kérek, azt nem tagadhatjuk le. Így van, tehát ez hozzá Kisimítja egy kicsit az életünket lelkileg is? Igen, Tehát simább lesz az arcunk? Igen, jobb a teher, tehát pontosan azért, mert elkezdünk másképpen. Tehát nem azzal foglalkozunk, hogy megint gyógyszert kell bevenni, megint itt fáj, megint ott fáj, hanem elkezdünk másképpen gondolkodni. Elkezdünk előre gondolkozni, hosszú távra, igen, megint merünk hosszú távra tervezni? Igen, mert egyszerűen elfelejtjük azt, hogy már a 66x-en is túl van az ember, és egyáltalán, és hihetetlen dolgokkal tudunk újra megbirkózni, tehát hozzáfogunk azokhoz a dolgokhoz, amit talán, hogyha nem ismerik a naturálpét, tehát ezt a táplálékkiegészítőt, sok ember nem is képes arra, hanem otthon ülővé, nyugdíjas kornak megfelelően otthon ülővé válik. Köszönöm szépen. Hölgyeim és uraim, 2 perc van az adásból, szokásomnak megfelelően összefoglalom. Az, hogy az életünk mind a 3 szakaszába, a fölépítő, anabolikus szakasz, az átalakító metabolikus, és az utolsó, a katabolikus, a leépítő szakasz. A leépítő szakasz az ne zuhanásszerű legyen, hanem lassan menjen. A felépítő szakasz, ami a termékenyítéstől tehát abban a pillanatban, amikor megtermékenyült a pete, onnan számít 21 néhány éves korig, az olyan stabil alapot adjon, mint amikor a sziklára egy olyan házat építünk, amit a földrengés se tud elvinni. A középső metabolikus szakasz pedig az, amikor vinni kell a terhet. Ez a méhpempő, a méhecskék terméke mindegyikben segítséget nyújt. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Szokásomnak megfelelően most is felhívom a figyelmet arra, hogy a Magyar Hírlapot minden nap tessenek megvenni. Én magam is előfizetője vagyok a Magyar Hírlapnak. Politika, gazdaság, közgazdaság, tudomány, művészet, sport, egészség, tehát ennek a műsornak a programja is megtalálható méghozzá szombati Magyar Hírlapban. Jobb oldalt alul Echo TV műsor ajánlatában megtekinthető a nevekkel, a témával, a honlappal, a telefonszámmal. Kérem, böngészék, olvassák, legyenek a Magyar Hírlap olvasói és az Echo TV nézői. Nagyon szépen köszönöm a műszaki kollégáknak is az adás lebonyolítását, és a legközelebbi viszontlátásig is vigyázzanak magukra, vigyázzanak egymásra, vigyázzanak az egészségükre, mert abból csak egy van. Béki László műsorát látták.